Én most a Mátyás király igazmondó juhászt fogom nektek bemutatni. Elment egyszer a Burgus király Mátyás királyhoz, mint pajtások köszöntötték egymást. Mondja a Burgus király, azt hallottam, hogy néki van egy aranyszőrű báránya. Igaz, mondta Mátyás, meg még van egy olyan juhászom, aki még sohasem hazudott. De én megmutatom, hogy fog hazudni. Nem hazudik, olyan nincs. De én megmutatom, hogy fog hazudni, mert én megcsalom. Megegyeztek. Hazamegy a Burgus király a szállására, ott fölöltözött közönséges parazgúnyába, és kiment a tanyára. Köszönti a juhászt, az visszaköszön. Isten hozott király uram, honnan ismersz te engem meg, hogy én király vagyok? Megismerem én a szaván, hogy ő király. Adok én neked lovat, hintót, sok pénzt, csak add nekem az aranyszőrű bárányt. A világért se adnám, Mátyás király felakasztana érte. Hazamegy a Burgus király nagy búsan, ott volt a lánya is. Mondja neki, ne búsuljon édesapám, majd én elmegyek és megcsalom a juhászt. El is ment, vitt magával egy ládikába színaranyat, meg egy üveg bort jó mézesen, hogy megcsalja a juhászt. Addig beszélt a lány, mire megitták a bort, és a bortól a juhásznak olyan jó kedve kerekedett, hogy utoljára azt mondja, hogy odaadja az aranyszőrű bárányt, de csak akkor, ha a lány hozzámegy feleségül. Egy kicsit szabódott a lány, de aztán beleegyezett. Megkérte a lány a juhászt, hogy nyúzza meg a bárányt, neki a húsa nem kell, csak a bőre. Meg is nyúzta a juhász. Hazavitte nagy örömmel a lány a aranyszőrű bárány bőrét. Elörvendettem az apja. Mikor eljött a reggel, búsult a juhász. Mit mond ő most Mátyás királynak? Ahogy megy a palotába, elpróbálta, hogy hogyan fog hazudni. Beleszúrta a botját egy egérjukba, rátette a kalapját, és köszöntötte király uramnak. Mi a helyzet a tanyán? Ott bizony semmi nincs, csak az aranyszőrű bárány elveszett. Hazudsz, mert akkor a többi is elveszett volna. Ahogy kimondta, megijedt. Kivette a botját és a kalapját, ment tovább. Megint talált egy egérlyukat, megint rátette a kalapját és a botját, és köszöntötte király uramnak. Mi a helyzet a tanyán? Ott bizony semmi nincs, csak az aranyszőrű bárány beledöglött a kútba. Hazudsz, mert akkor a többi is beledöglött volna. Ahogy kimondta, vélte hallani a király hangját. Kivette a botját és a kalapját, ment tovább. Harmadszor is talált egy egérlyukat, megint belerakta a botját és a kalapját, köszöntötte király uramnak. Mi az újság a tanyán? Ott bizony semmi nincs, csak az aranyszőrű bárányt ellopták. Hazudsz, mert akkor a többit is ellopták volna. Ha negyedszerre már odaért a király palotában, és most várták, hogy mit fog hazudni a juhász, mert ha hazudott volna, Mátyás király a fogadással a fele országát elvesztette volna. Mi az újság a tanyán? Ott bizony semmi nincs, csak az aranyszőrű bárányt elcseréltem egy fekete bárányra.
Hát hozd be azt a bárányt, nem kell azt behozni, ott ül a két király között. Éjjel nem hazudtál, ezért neked adom Burkus király fele országát, amit tőle elnyertem. Én is odaadom a lányom, úgyis megszeretétek egymást. Így lett a juhászból Burkus király. Az esti mese támogatója a Kondor cukrászda.